Hogy tetszik önnek itt nálunk? Nagyon jól érzem magam, a Békés Csabai egyháznapokról érkeztem épp Budapestre. Milyenek az első benyomásai? Ott voltam a nyitóisten tiszteleten, majd tegnap egy püspöki fórumon az iskolaügyről, a misszióról, és sok minden egyébről beszélgettünk. Szemerei püspökkel is találkoztam, akivel már régóta ismerjük egymást, és kölcsönös kapcsolatokat ápolunk. Az önök egyháza hogyan készül a reformációi jubileumra? Nagyon fontos ünnep lesz. 14 egyházmegyében szeretnénk istentiszteleteket tartani, és az egyházi napokat is, amelyek keretében előadásokat tartanánk a reformáció történetéről és annak hatásairól is. Aztán pedig 2017. október 31-én Pozsonyban lesz egy nagy istentisztelet, amely után a színházba megyünk, ahová államfőket, minisztereket is várunk. A gálát a televízió is közvetíteni fogja. Az emberek a társadalom számára hogyan próbálják meg közvetíteni a reformáció értékeit? A mindennapi emberek számára mit fog jelenteni ez az évforduló? Sajnos evangélikus luteránusként Szlovákiában kisebbségben vagyunk, körülbelül 300 ezer egyháztagunk van, ami a lakosság 6%-át jelenti. De például a nagy szlovák költők mindannyian evangélikusok voltak. Így sokan tudják ezt tanulmányaikból. Az iskola rendszerünk is igen híres volt. A médiában is egyre többet beszélünk erről a témáról, így azt gondolom, hogy el fog az emberekhez jutni az üzenet. Azt gondolom, hogy ezek az egyházak eddig is kapcsolatban voltak egymással, és a találkozások nagyon fontosak voltak már korábban is. Békés Csabán egy szerződést írtak alá a szlovák egyházak. Mi ennek a jelentősége egyházuk életében? Fontos azt tudnunk, hogy evangélikusként, luteránusként, szlovákokként összetartozunk. De első helyen a mi Urunk Jézus Krisztus áll, aki összekapcsol bennünket. Köszönöm.